Sziasztok! Sziasztok! Ezen a héten a nézőink kérésére belemegyünk jobban a technikai részletekbe az előző videós esettanulmányunk kapcsán, ami a Speedzone-os Rallycross mikrotik esettanulmány volt, mert ugye egy esettanulmány sajnos nem tud mély technikai részletekkel szolgálni, ugye nem is ez a célja, alapvetően arról szól, hogy bemutassuk a felhasználót, a felhasználó igényeit, a felhasználó igényeire az általunk vagy mások által választott megoldást, valamint hogy az hogy vált be. Az esettanulmány, mint műfaj, az ugye ennyit tud, de minden esettanulmány után nagyon sok technikai érdeklődőt azt éhesen hagyunk, azt vettük észre. Ezért ezzel a videóval kezdődően bevezetjük azt a szokást, hogy egy kiegészítő adás keretében mélyebb műszaki tartalmakat osztunk meg az adott projekttel kapcsolatban. Fogunk egy kicsit arról beszélni, hogy milyen eszközöket, miért választottunk. Valamint, hogy magán az eseményen, ahol ugye itt jelen esetben ugye ez egy rallycross autóverseny volt, milyen nehézségekkel szembesültünk, mik voltak azok a dolgok, amiket úgy kellett megoldanunk, hogy nem voltunk rá felkészülve, mikre voltunk felkészülve, és azok aztán végül hogy változtak és működtek. És mik voltak a megoldások? Igen, meg a problémák, meg a még megugrandó problémákról is talán fogunk beszélni. Van is egyébként természetesen, nem akarom előre lelőni a végső poén, de van is egy új megoldásunk arra, hogy hogyan csináljuk a következő keceli versenyt, de erről egy szót se, mert arról egy külön esettanulmány készül majd, egy külön technikai kiértékelővel. Hát eseményben nem volt hiányunk, az egyszer biztos. Az egyszer biztos, de talán nem is a versenynél kéne kezdjünk, hanem az, hogy oda mentem hozzád az irodába, és mondtam, hogy Dávid, figyelj már, össze kéne lapátolni egy ilyen technikát, ami arra hivatott lenne, hogy egy versenyautóból mi élő streamet tudjunk közvetíteni. Majdnem, hogy tegnapra. Ez nem igaz, mert akkor még volt azt hiszem 1,5 hónapunk, csak ugye annyira nehéz volt az az időszak, hogy nagyon tele voltunk, és a határidőt azt végül egy kicsit csúszva, de tudtuk valahogy tartani. A lényeg, hogy jött ez a felkérés ugye az IPON-tól, utána elkezdtem egyeztetni, akkor még én voltam csak a kontakt a Speedzone-nal, és akkor kezdtük el mi, hogy akkor ezt hogyan rakjuk össze. És akkor Dávid azonnal kiválasztotta az eltapot. Én az eltap minit akartam, mert ugye az egy egyszerűbb megoldás, de azonnal a Dávid javaslatára ezt kicseréltük egy eltapra, mert több okból kifolyólag is, ugye az eltap az tovább bővíthető, még PCI-jal. Tudunk belerakni plusz LTE kártyát, akár Wi-Fi kártyát, attól függ, hogy éppen mire van igényünk. Bizony, és 3 SIM slot van rajta. SIM slot van rajta, így van. Így, hogyha menet közben át kell állni egyikről a másikra, akkor azt idézőjelben büntetés, elvesztés nélkül meg tudjuk tenni. Bizony. Egyébként amiért az eltap volt az alapválasztás, az az, hogy ugye eleve autóba szánt termékről beszélünk az eltap mini kapcsán. Ugye automotív csatlakozója van, tápcsatlakozója van, ami ugye azt szolgálja, hogy rázkódás esetén sem tud igazából kiesni a helyéről a tápcsatlakozó, mert van egy ilyen karmos beakasztó mechanikája. De ezen túlmenően van egy elég komoly fémes felfogatása, tehát ugye, mert egyéb más eszközök jellemzően úgy vannak kitalálva, hogy csőre, farra, valami ilyesmi rögzítéssel vannak megáldva, amíg az eltapok kifejezetten ilyen autóba szerelendő. Tehát ezen 4 nagy luk van, a 4 nagy lukon meg önmetszővel keresztül oda felforod, ahol találsz egyenes felületet. Igen, lényegében. Ja, szóval az eltap akkor az megvan. Azt ugye tudtuk, hogy nekünk onnan ki kell tolni egy streamet, akkor egyébként először nem is egy GoPro-val kezdtünk, mint kamera, hanem DJI-ról volt szó, DJI-nak valamilyen action cam-je. Így van. De aztán azt nagyon gyorsan az iponosokkal, mert azt a részt az iponosok biztosították ugye a kamerát, azt nagyon hamar kértük, hogy azt cseréljük le. És ennek mi volt az oka? Az volt az oka, hogy ugye azt kérték a Speedzone-osok, hogy nem közvetlen YouTube-ra vagy Facebook-ra akarnak streamelni, hanem egy OBS szerverbe akarják ezt az egészet behúzni. És a RTMP-n vagy az RTSP-n keresztül OBS-be be lehet kérni a streamet, viszont az csak a GoPro Black-ek 8-tól fölfele tudták. Igen. Mert ugye az volt a baj, hogy most az nem igazán jó tartalom, hogyha csak az élő stream fölmegy, és akkor csak látják a nézők, hogy ott mi történik. Mert a hosszú távú cél eleve az volt, hogy most nem azt mondom, hogy egy ilyen Forma 1-es szintű közvetítést csináljunk, de mégis az lenne a jó tartalom a Speedzone nézői számára, hogyha egyrészt ugye jönne egy kép a kocsiból, akár később 2, akár még több, de ezen túlmenően ugye vannak vezetőcserék, akkor meg tudjuk interjúvolni a különböző versenyzőket, vagy a felkészülés, vagy egyáltalán beszélni arról, hogy éppen milyen nehézséggel küzdenek a boxba, amíg mondjuk a verseny van.
ezért is volt egy közvetítő telefon, ami szintén behozott egy streamet, és akkor lehetett lényegében az OBS-ben, amit aki nem tudná, az egy ilyen streamelő szoftver, amiben több videó forrást és hangforrást lehet berakni, valamint ezeket méretezni, egyebek. Ez lehetővé teszi, hogy egy jobb minőségű stream kimenjen, meg tartalmasabb stream. Na hát ehhez az kellett, hogy az először onnan kijöjjön, ne a YouTube-ra közvetlenül, és itt jött be a képbe az, hogy akkor viszont van egy közvetítő pontunk a versenyen, ez egyébként a box volt, vagy depó, ahogy ezen a versenyen nevezték, ahol egy Ford Transitban kialakítottunk egy kis közvetítő szobát. Stúdió? Egy kis stúdiót, nevezzük a nevén. Állt a por bent, nem úgy, mint a stúdióban szokott lenni, de hát az autóverseny. És oda pedig ugye egy másik LTS eszközt kellett válasszunk, azzal a célral ugye, hogy az a stream, ami kijön az autóból, az ugye visszaérkezzen ebbe a közvetítőkocsiba, valamint a közvetítőkocsiból utána ki tudjuk lőni már a YouTube-ra az élő streamet, a már feldolgozott tartalmakat összerakva egy csatornán kitolni. És akkor ide mit választottunk? Először is miért? Azért kellett LTE eszközt választanunk, mert az első versenyen ugye nem volt dömsödöm. Igen. És a területen nincsen se wifi, se kábeles internet, sőt, főleg nem a depókba, úgyhogy kénytelenek voltunk valahogyan máshogyan megoldani azt, hogy a stream ki tudjon menni az internetre. Igen. Ezért választottunk oda egy olyan eszközt, ami rá tud nézni toronyra, bele tudunk rakni LTE kártyát, és tudunk vele streamelni. Így a választásunk a VAP-ra esett, amit tovább bővítettünk egy Monte TE50-es antennával, ami plusz 5 dB-s nyereséget adott nekünk. Igen. Ugye ebbe bele tudunk rakni egy darab SIM-kártyát, ezt felszereltük egy oszlopra, azt hiszem ezt láttátok is az előző videóban, jól emlékszem. Igen, van egy vágókép arról, hogy ez hogy nézett ott kint. Ezt felszereltük egy oszlopra, ráirányítottuk a toronyra, és így volt elég lefedettségünk és sávszélességünk a streamhez. Igen, egyébként még az előzetes egyeztetések során, ugye mi a speedzónosoktól, meg a iPhoneosoktól kértük, hogy ugye mondták, hogy ők biztosítják ugye a SIM-kártyákat, meg az adatcsomagokat, és mondtuk, hogy legyen minden szolgáltatótól lehetőleg egy kártya legalább, vagy kettő, és akkor mindenki összetette, amilyen volt. Az elején még volt arról is szó, hogy a Telekomot fogjuk bevonni. Igen, de ezt nagyon gyorsan kizártuk. Felmerültek olyan problémák, hogy ugye azért kell plusz oda LTE irányba két irányunk, nem csak a feltöltés a streamhez, hanem a letöltés is, hisz az autóból a képet oda a kocsiba húztuk ugye be. Igen, ezért kellett. Az letöltési irány. A stream igen. Meg feltöltési irányunk. Igen. De ahhoz, hogy mi tudjunk csatlakozni az autóban lévő kamerához, ahhoz public IP kell. A Telekom nem ad public IP-t. Public IP-t egyre a Telenor és a Vodafone szolgáltatók adnak, illetve lehet, hogy a Digi is, most ezt így fejből nem tudom megmondani, de minden esetre a Telekomot ezzel lendülettel kizártuk. Igen. Volt még egy kör azért velük, mert volt arról szó, hogy ilyen privát APN, azt hiszem, privát APN-es kártyákat kapunk, de aztán végül azt visszavonták azt az ajánlatot, és akkor így igazából a Telekom az azonnal ki is esett, maradt a Telenor meg a Vodafone, és aztán a helyszínen pedig azonnal kiderült, hogy itt a Vodafone az, aki akkor hát ugye 2 helyszínünk volt, az egyiken Lendömsödön a Vodafone nyert, annak volt ott a legjobb a lefedettsége, a Euroringen meg ilyen is megoldással, félig meddig Telenor, félig meddig Vodafone-os megoldás született. Igen, egyébként Dömsödön is Telekommal kezdtünk, az egyik kártya az Telekom volt ugye a közvetítői oldalon, mert ott nem kellett ugye fix IP. Az elején. Az elején az volt, de aztán... Aztán utána azért kellett ugye oda is fix IP, mert jött az ötlet lent, hogy akkor csatlakozzunk be telefonnal az OBS-re, de az, hogy be tudjunk telefonnal csatlakozni az OBS-re, így oda is public IP kell. Pontosan. Igen, szóval nagyon érdekes, hogy az volt a legnagyobb kihívás ebben az egészben, azt kb. Megtanultuk, hogy az egész rendszert ugye LTE-re építettük, ebből adódóan egy elég nagyfokú függőségünk született a mobil szolgáltatók lefedettsége, műszaki, aktuális helyszínen történő megvalósításai miatt. Azt kell mondjam, és eleve ezek a versenypályák, ezek nem a városközpontokban, vagy faluközpontokban, vagy településközpontokban vannak, hanem mindig jó szélen, tehát a lefedettségre érthető módon azért annyira nagy figyelmet nem fordítanak. Tehát meg ugye azt se felejtsük el, hogy mennyi a garantált sávszélesség egy mobil szolgáltatónál. Nulla. Igen, mi ugye amikor 1080-ba kezdtük el streameltetni a tartalmat, akkor ugye az úgy nézett ki, hogy ilyen 5 megabit per szekundum, igen. Körülbelül annyi kellett, vagy éppen leesett néha 4-re, de inkább ez. Volt egy olyan szakasz, amikor átálltunk 720-ra, az hozott egyébként látható eredményt az átvitel stabilitásában? Hát nem nagyon, igazából ott ilyen 1 megával csökkent a sávszélesség. Igen, 3 körül ment, szóval nincs nagy jelentőség, ha majd 720 vagy 180p már.
legalábbis így ennek a streamnek a feltöltése szempontjából. Hát ugye mondták többen, hogy nagyon egyszerű, hát itt én ezen a helyszínen videótelefonáltam egy csomót, persze, csak ugye ott egy olyasfajta tömörítés zajlik, ami azt lehetővé teszi, hogy akár 100-200 kilobájton is kimenjen egy tartalom, sőt, még dinamikusan változtatgatja a telefon, hogy megmaradjon a stabilitás. Itt ahhoz, hogy egy értékelhető streamet adjunk ki, ahhoz nem tömöríthetjük agyon a képet egyrészt, másrészt pedig ez egy ilyen stream lehet, hogy egy nagyobb tévén van kivetítve, pláne nem lehet ez nagyon rossz minőségű. Ezt az 5 megabit per szekundumot, ezt el kell várjuk, hogy ezt a technikánk meg tudja ugrani. Illetve azt se felejtsük el, hogy most egy kamera futott, a jövőben minimum 2-t szeretnénk. Igen, itt majd még növelni kell a dolgokat. Na mindegy, beszéltünk a szolgáltatókról, beszéltünk a kiválasztott hardverekről. Egy valamiről még nem beszéltünk. Na miről? Miért kellett a Raspberry Pi? A Raspberry Pi, tényleg. Raspberry Pi. Ugye a Raspberry Pi-t azért raktuk be ebbe az egészbe, mert a GoPro az RTL-n csatlakozik, ami real-time protokoll, aminek köszönhetően a mobil szolgáltatáson keresztül eléggé akadozott az egész történet. Az irodai teszteink során az konkrétan az volt, hogy ilyen, nem tudom, 10-20 másodpercenként fekete kép, kiakadás, és akkor ott még újra is kellett indítani néha, vagy így nem. Van. Tehát, és hogy ezt verseny közben ugye nem tudod megtenni azt, hogy most így rábízod a sofőrről, figyelj, állj neki telefonnyomkodni, aztán indítsd újra a streamet. Igen. Úgyhogy ott kitaláltuk azt, hogy berakunk az autóba egy Raspberry Pi-t, és úgy néz ki a történet, hogy a GoPro becsatlakozik Wi-Fi-n az eltapra, az eltapra rá van dugva a kábelen a Raspberry Pi, ami átalakítja nekünk a streamet HLS-é. Így van, és akkor a másik oldalon már tulajdonképpen akár be is tudjuk bufferelni rendesen, mert nem lesz már real-time stream ez a dolog. Így tudunk tulajdonképpen felkészülni arra, hogyha adott átviteli problémák vannak, vagy nem olyan jó lefedettség a pálya egyik végén, mint a másik végén, akkor beállítunk egy megfelelő buffert. Jó, vissza ugye a hajósra. Én azzal szembeszültem elsőként, hogy amikor kiértünk, akkor ugye az volt, hogy oké, akkor hol van az 5 volt. Ugye igen, 12 voltunk volt, igen. Mert az van a kocsiba. Ugye voltak kisebb félreértések. Mi azt hittük, hogy ők meg fogják nekünk oldani, hogy legyen 5 voltos betápunk. Igen, úgy volt, hogy a GoPro-nak meg a Raspberry Pi-nek, ugye ezek futnak 5 voltról, ezeknek lesz ott 5 voltos megfejtés, és ezért mi ezzel részre abszolút nem foglalkoztunk. A szerencse az volt, hogy a kocsiba pont volt egy megfelelő teljesítményű, az én autómban, az én magánautómban volt egy olyan megfelelő Anker szivargyújtós USB töltő, ami végül tulajdonképpen mind a két versenyt ki is szolgálta jelen esetben, ugye? Nem. A másodikban már nem az volt bent? Nem. A lényeg, hogy ezt szereztünk egy lengő szivargyújtó ajzatot, azt akkor rögzítettük, abba ezt betettük, beledugtuk a GoPro-t, beledugtuk a Raspberry Pi-t, ezt megfelelően úgy összerögzítettük, hogy ne rázkódhasson szét, mert ugye itt az a probléma, hogy óriási rázkódás van egy ilyen rally versenyen, és ezért az USB-A csatlakozások, de még a C is, igazándiból az kijárhat a helyéről gond nélkül. Ez volt is problémánk egyébként a második versenyen. Mindegy. Ezt megugrottuk, ott helyszínen sikerült végül is megcsinálni, beszereltük az autót, elhelyeztük az antennát, amiről egyébként még nem beszéltünk, ennek milyen nyeressége is van? Plusz 3 dB. Plusz 3 dB. Felfúrtunk az autó tetejére. Igen. Ez egy autó tetejére rögzíthető olyan antenna, ami megoldja azt, hogy ne tudjon beázni az autót, és fixen, rendesen lehessen egy antennát. Nem ilyen mágneses megoldás, át kellett fúrni az autó tetejét. Ugye ebben egy MIMOS LTE, illetve egy GPS, aktív GPS-es konnektor van. Igen. És akkor így tulajdonképpen eljutottunk odáig, hogy jobb jelszintet remélhetünk, mert az autó külső részén van az antennánk. Jó, ezt felraktuk tulajdonképpen, futott, be is indítottuk tesztelni, és működött, úgy emlékszem? Egyetlen egy valamit nem teszteltünk le, nem indítottuk el az autót. Igen. Igen. Na ez volt a legnagyobb vicc az egészben, a trükk. Tehát visszatérve a hajósra, igen, hajóson tök jól elindult minden, működött a stream, összeállt minden elérhető volt. Hát igen. Nem voltak problémáink. Úgy, mint nálunk itt az irodában. Így van, körülbelül. Aztán jött a meglepi, de az már lent Dömsödön. Igen, Dömsödön ugye az Autó Rallycross 24 órás versenyre ugye kimentünk pénteken, hogy akkor nézzük meg, teszteljük a technikát. A legnagyobb nyugalommal érkeztünk le, tudjuk, hogy működik a technika, csak körbezavarjuk valahol az autót, és megnézzük, hogy milyenek a jelszintek, kiválasztjuk, hogy most akkor Telenor, Vodafone, vagy mi legyen. Hittük mi? Hittük mi? Ugye ez úgy néz ki, hogy elindítottuk a technikát, szépen felcsatlakoztattuk a GoPro-t az eltapra, majd megkértük a srácokat, hogy akkor valaki pattanjon be az autóba, menjen vele egy kört, én meg notebookról nézem, hogy mi újság. Az indulásig eljutottunk. Mármint a motorindításig. Igen, az indítózásig.
Ott az volt a fő probléma, hogy nagyon leesett az akkumulátor feszültsége, ugye 10 volt alá, egy picivel, amit a Mikrotik elektronikája még túlélt, attól függetlenül, hogy a gyártói adatok alapján 12 voltról indul. Gyakorlatilag 9,9-el még nem indult újra, ellenben a Raspberry Pi-vel. Így van, az sajnos lehalt. Ugye az volt a szitu, hogy ez egy nagyon nagy soros motor, és beszélgettünk ott az autó villamossági szakemberekkel, és azt mondják, hogy igen, ez egy ismert dolog, hogy a BMW Sor 6-os az egy olyan motor, ami megrántja az aksit. Megrántja az aksit, és nem az aksi hibája volt ez, mert próbáltunk bele jóval nagyobb aksit, meg dízel aksit, aminek ugye nagyobb az indítóárama, meg volt ott egy Ikarus aksi is, egy ilyen ekkora őrület, sehogy nem segített. És egyébként ott el is fogytunk már a megoldásban, hát mind ugye itt a fő lelkileg, meg az mindenileg. Volt, nem a megoldások ötletében fogytunk el, mert hát az lett volna, bőven, csak hát kim voltunk dömsödön egy mezőn. És abból kellett megoldani, ami nálunk volt. Igen, és ez volt a nehéz, és akkor próbálkoztunk is. Ebből egyébként született egy élő stream, ami a Speedzone-os csatornán megnézhető, ott vakarjuk kb. A fejünket, meg nevetgélünk. Próbálkoztunk powerbank-kel. Igen. Rádugni a Raspberry Pi-t, hogy a powerbanken keresztül hátra túléli a történetet, és a powerbanknek ugye külön adtunk tápot az aksiról, hogy nem merüljön le. Igen, csak ugye a powerbankekben lévő elektronika, hogyha tápot kap, átfordítja a bejövő feszültséget közvetlen a kábelre, és ami csak mellé töltés van. Ugyanúgy egy szakadást eredményez. És ugyanúgy szakadást eredményez. Próbálkoztunk buták powerbankkel, amit Pere Laci nyomott a kezünkbe. Az butább volt. És teljesítménye nem volt meg. Teljesítménye nem volt meg, és ugyanúgy átcsatolta az elektronikát. És azon kívül volt egy aksipakkunk, csak ott meg az volt azzal egyébként... Azzal az volt a félelmünk, hogy ugye azt tölteni is kellett volna, viszont nem volt nálunk töltés vezérlő, ami könnyen elrobbanhatott volna a lipóaksi az autóba, igen. Ami tűzveszélyes. Így van, meg volt arról szó, hogy az egész technikát fogunk egy külön aksit, egy külön 12 voltos 50 amperórás aksit, és berakjuk, és majd akkor arról megyünk, és tök mindegy, mihol kapcsolódik le az meg. Na az egyrészt nem volt legál, mert ugye áramtalanítani kell tudni az autót, egy versenyautót minden esetben. Plusz súly, és a rögzítést se tudtuk volna megoldani, szóval ezt is nagyon hamar elengedtük. Hát igen, mert ez veszélyes, hogyha elszabadul az aksi és fejbeveri a sofőrt, annak nem biztos, hogy örült volna. Hát az, igen, sőt konkrétan az még ki is jut az autóból. Kijuthat. Na mindegy, a lényeg, hogy ott tevőlegesen feladtuk, mert el kellett menjünk már aludni, annyira fáradtak voltunk, és másnap, amikor szombaton kimentünk, addig megtörtént a csoda. Nem, ez egy kicsit máshogy volt. Erről hol az a csoda? Te erről lemaradtál. Pénteken este én elindultam haza 10 órakor Dömsödről. Hazafele eszembe jutott, hogy nekem a kis műhelyemben Csepelem van elektronikám. Töltésvezérlő, minden játék, ami ehhez kell. Dan konverter, és elindultam be az irodába. Leparkoltam, majd küldött a Bence Messengeren egy videót, amit a Vái Pityu vett fel egy úriemberrel, aki hozott egy ugyanolyan elektronikát, amit össze akartam rakni. Ő csinált nekünk egy akupakot, egy Dan konvertert, egy töltésvezérlőt, és az egészet kihozta egy USB-re, az 5 voltot. Úgyhogy neki köszönjük. Mindez kötődobozba, ízlésesen összeállítva. Így van. Azonnal tudtuk rögzíteni Nekem ebből az éjszakámból spórolt egy 2 órát, alsó hangon. Úgyhogy azzal lendülettel meg is szálltam az autóban, nem mentem haza aludni. Szombaton mentünk vissza, és azt az elektronikát beépítve az autóba, túl tudtuk hidalni az akkumulátor. Igen, tehát ez a leeső feszültség nem okozott gondot. Innentől már ment ugye a Raspberry. Nagy öröm volt, minden oké. Teszteltünk is, működött, szuper volt, és eldördült a startpisztoly. Igen. Ott voltak nem tudjuk pontosan mi történt, de azt tudjuk, hogy a startpisztoly eldördülésének pillanatában elszállt a GoPro. Úgy, ahogy van. Tehát ott meg az ledobta magát a Wi-Fi-ről, és nem streamel tovább. A Raspberry Pi-be be tudtam lépni a Mikrotiken keresztül SSH-n. Mert hogy beléptem Vboxon a Mikrotikbe, azon belül terminálon keresztül át tudtam menni a Raspberry-be, és így meg tudtam nézni, hogy a Raspberry-n mi történik. Az uptime-okat nézegettem, a Mikrotiknek az uptime-ja oké volt, a Raspberry-nek az uptime-ja oké volt, de a GoPro így eltűnt a hálózatról. Igen, nem volt stream. Ugye viszont azt még nem említettük meg, hogy ez miért probléma. Ez azért probléma, mert a GoPro-n kézzel, telefonnal el kell indítani. Igen, ez a legproblémásabb pontja egyébként az egész setupnak, hogy telefonnal kell nyomkorászni, hogy elindulhasson a stream. Tehát nincs egy olyan, nem tudjuk egy olyan állapotba tenni, hogy ha bedugjuk, akkor a streamel. Akkor automatikusan csatlakozzon az RTMP szerverhez, ugye ami a Raspberry,
Így minden esetben minden intestnál telefonra kell indítani. Igen, mindig konfigurálni kell. Tehát RTMP-t kell megadni neki, milyen streambe induljon el, bla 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 bla. Ugye pont ezért volt probléma is az, hogy újraindul a Raspberry, mert minden esetben, amikor a Raspberry újraindult, ugye az GoPro és a Raspberry elvesztette a kapcsolatot, és a Raspberry leállt a live. Bocsánat, a GoPro leállt a live. Na hát, ott megállt, és sajnos pont a Vályi Pista volt az Igen, első körben. Na hát az ő első köreit nem tudtuk fölvenni ebből adódóan. Utána, amikor ő bejött a boxba cserélni, akkor abban a pillanatban újra tudtuk indítani a streamet, és a technika mögötte az végigment, csak maga a GoPro halt le itt ez esetben. Így van, aztán utána volt egy következő problémák, rossz helyre raktuk az áramtalanító gombot. Mert a cigik ezzel alatt nem volt jó helyen. Igen, de az látható volt egyébként a streamen, hogy folyamatosan a kapcsoló mellett igen, mert ugye az volt a nyúlkálnak az emberek. Nekünk probléma, hogy a kapcsoló az a váltó alá lett berakva. Az áramtalanító kapcsoló. Az áramtalanító kapcsoló a váltó alá lett berakva jobb oldalra. És a váltó mögött volt a vizes üveg, amiből ugye a srácok a verseny alatt ittak, a pilóták, és mindig amikor nyúltak az üvegér, akkor pont a gomb fölött nyúlt át. És szerintem cigi véletlenül kicsit lejjebb húztak ezért. Igen, lehet, hogy dobbantott egyet az autó, ráütött egyet, igen, és kinyomta. Úgyhogy a jövőben ezt a gombot majd eldugjuk jobban. Igen. Szóval nagyon sokat tanultunk, nem tudom, van még más. Ja, igen, utána jött még egy verseny, mert ugye az egész technikát... Bocsánat, mi volt még? Hát az adatforgalom. Jaj, tényleg. Ugye az volt a probléma, hogy beleraktuk az én privát Vodafone-os kártyámat a VAB-ba. Igen, mert nem volt két Vodafone-os kártyánk. Az egyik az ugye a kocsiba volt, a másikat meg ugye valahonnan ki kellett kapni. Így van, úgyhogy az én privát kártyámat beraktuk a kocsinál lévő VAB-ba az oszlopra, hogy tudjunk streamelni. Mivel a Vodafone nem volt a helyzet magaslatán aznap, illetve az ügyfélszolgálat sem működött, majd az ügyfélszolgálati rendszer, 5 giga adatom volt, hát ez nagyon hamar lefogyott. Utána nem tudtunk új adatot igényelni. Igen, mert előtte egyébként az egész úgy indult, hogy jó, megoldottuk a problémát, küldtél egy aktiválást a 24 órás korlátlan adatra. Vodafone visszaigazolta, hogy igen, mászás, kártyacsere, minden oké, szuper boldogok vagyunk, és akkor megint egy ilyen váratlan pillanatban vége a streamnek. Mi a tök van? És akkor derül ki, hogy ugye te utánéztél, elfogyott. Nekem a Vodafone ügyfélszolgálatra volt egy ilyen 25 perces durván, igen, csingilingi hallgatásom. Tehát, hogy egyszerűen... Szóval az sem volt a legjobb dolog. A lényeg, hogy végül sikerült találni még egy Vodafone-os kártyát, az egyik versenyző srác, aki egyébként a csapatban szintén ugye... Speedzone-os Peti. Igen, a Speedzone-os Petinek a kártyája. Mivel, hogy ő versenyzett, úgyse akart, gondoltuk telefonálni, akkor az ő kártyája bekerült, az valóban korlátlan volt, és akkor azzal tulajdonképpen végig lehetett tolni a dolgot. Már ugye másnap délután 2-ig, amikor a verseny tartott. Nagyon izgalmas volt ez a dolog. Szerintem még ejtsünk nagyon röviden pár szót a Euroringről. Az Euroringen... Ugye átkerült a technika egy pályakocsiba. Így van. Egy másik antennával, aminek egy dB-vel jobb a nyeresége, de igazából annyi, hogy abban van plusz wifi is, amit most jelenleg nem használtunk, az majd a jövő. Zenéje. A legnagyobb problémák az volt, hogy nem én szereltem be a kamerát. Se a tápját. És mert ott hogy... is szivargyújtós megoldás volt, csak ott a Zsoltiék, ugye, akik az autót csinálták, a Zsolti előre csinált egy ilyen szivargyújtós csatlakozót, ahova a srácok beszerelték a kamerát, csak nem kötegelték. Aha, csak az USB áttartotta. Igen, és kicsúszott a szivargyújtó foglalatból az autós történet. Aha, azt rögzíteni kellett volna jobban. És a Raspberry Pi ugye már nem ilyen megoldáson volt, hanem a Raspberry Pi az akus megoldáson volt a DAN konverteres történeten, az elektronikán. A GoPro volt külön betáplálva. Ez megint úgy nézett ki, hogy Norbi körébe pittyent hármat a kamera, és így eltűnt a stream. Utána én meg a telefonommal szaladtam föl. Az épület tetejére, és próbáltam streamelgetni a történeteket, hogy legalább legyen valami a versenyről, míg Bence otthon a kanapén légkondi alatt az ölébe az USB szerverre szépen csinálgatta az adást. Na jó, figyelj! Ez már így is nagyon hosszúra sikeredett, nem mondjunk el semmi többet. A biztos az, hogy lesz folytatás, és más technikával fogunk tovább menni. Ha bármilyen kérdésetek van, azt írjátok meg a komment szekcióban. Köszönjük Dávidnak a áhítatos munkáját, valamint a Speedzone csapatnak, hogy bevontak minket ebbe az ügybe. Jövő héten újra találkozunk. És ne felejtsetek el minket lájkolni, és feliratkozni, ezt még nem tettétek meg. Így. Sziasztok!